A svéd miniszterelnök az régóta köszörüli a nyelvét Magyarországon. Általában a svédek szimpatikus emberek, csupa hős, csinos hölgyek, mert zene minden, de valójában a svéd politika rendkívül agresszív, kioktató jellegű. Szóval azért az nem járja, hogy miközben kiskorú lányokat használnak föl erőszakos, sőt gyilkossággal végződő bűncselekmények végrehajtására. Miközben egyébként a svéd városokban tombol az erőszak. Miközben a tavalyi évben 300 fölötti esetben történt robbantásos bűncselekmény. Aközben ugyanez a svéd miniszterelnök és svéd kormány Magyarországot oktatgatja a jogállamban, miközben a saját polgárai biztonságát nem tudja garantálni. Hát ő maga is azt nyilatkozta, emlékszem rá, hogy a kormány nem tud úrrá lenni a svéd városokban tomboló erőszak hullámon. De ezek után miről beszél? A migráció érzékeny dolog, mert felveti a politikusok felelősségét. Mert ezek a migránsok nem az égből szálltak alá. Ezek nem onnan potyogtak le, ezek valaki beengedte. És aki beengedte, annak felelősséget kell vállalni a következményekért. Na ehhez már nem fűlik a foguk. Egyszerűbb Magyarországot piszkálni.